Mongólia egy belső Ázsiában található ország, két óriási szomszédja Oroszország és Kína közé beékelődve. Területének nagy része füves puszta, de magas hegyek és sivatagok is megtalálhatók itt. Fővárosa Ulánbátor, lakosainak száma körülbelül 3,4 millió fő. Mongólia a világ legalacsonyabb népsűrűségével rendelkező országa a maga 2,1 fő per négyzetkilométeres adatával. Egy elmélet szerint a jégkrémet Mongóliában találták fel. Évszázadokkal ezelőtt a nomád lovasok tejet vittek magukkal a hosszú útra, amely a lovaglás hatására összerázódott és krémes állagú lett. Mivel az országban gyakoriak a hideg telek, így ez a krémes tej megfagyott. A mongol jégkrém eljutott Kínába is. Innen állítólag az itáliai felfedező Marco Polo hozta vissza Európába. Sok mongol nem rendelkezik állandó lakhellyel. A becslések szerint a lakosság legalább 25, míg más források szerint akár 40%-a is a mai napig nomád életet folytat és jurtákban él. A jurta azonban a városi lakosság körében is rendkívül népszerű, sokan ugyanis kiköltöznek ide a nyári hónapokban. Kínában több mongol él, mint Mongóliában. Ulánbátor a világ leghidegebb fővárosa. A város éves átlag hőmérséklete -1,3 Celsius fok. A nyarak viszonylag melegek, de rövidek, míg a telek hosszúak és hidegek. Januárban nem ritka -40 fokos hőmérséklet sem. Mongóliában 13-szor több ló él, mint ember. Az országban található a világ legnagyobb lovasszobra. A Dzsingisz Kánt ábrázoló 250 tonna rozsdamentes acélból készült, 40 méteres lovasszobor olyan magas, hogy a látogatókat lifttel viszik fel a tetejére. Mongólia első szállodáját, az Ulánbátor Hotelt 1961-ben nyitották meg, és ez volt az első középület, ahol elérhetővé vált a vezetékes hideg és meleg víz. Kazahsztán után Mongólia a világ második legnagyobb tengerpart nélküli országa. Mongólia első írásrendszerét Dzsingisz Kán vezette be a 13. század elején, ő maga azonban analfabéta volt és soha nem tanult meg írni-olvasni. A tradicionális mongol írást az ujgur ABC-ből alakították ki 1208-ban. Ezt egészen 1931-ig használták, amikor bevezették a latin, majd 1937-ben a Cirill ABC-t. Mongólia korábbi kommunista vezetője Jumjagin Cedemba volt a szocialista országok közül a legfiatalabb és pozícióját leghosszabb ideig betöltő pártfőtitkár. Mindössze 24 évesen választották meg, és összesen 40 évet töltött a párt élén. Az országban található a világ legrégebben alapított nemzeti parkja. A Bogdban-Ult még 1783-ban hozták létre, majd 100 évvel megelőzve az amerikai Yellowstone nemzeti parkot. A jurták bejárata mindig délfelé néz, hogy a lakóit megvédje a hideg északi széltől. Sok pusztaságban eltévedő vándor ezt tájékozódási pontnak is használja, mert így be tudja lőni, merre van észak. A 44 tengerpart nélküli ország közül Mongólia fekszik a legtávolabbra a legközelebbi tengertől. A Sárga tengerig ugyanis 1600 kilométer kéne utaznia egy mongolnak. Az ország rendkívül gazdag dinoszaurusz maradványokban. Az első komolyabb expedíciót az amerikai természettudós, régész és kalandor Roy Chapman Andrews vezette ide 1923-ban. Chapman nevéhez fűződik az első ismert dinoszaurusz tojáslelet felfedezése, és állítólag az Indiana Jones alkotói is róla mintázták a legendás régész professzor alakját. A mongol birodalom volt a világ legnagyobb összefüggő területtel rendelkező birodalma. A 24 millió négyzetkilométeres birodalom a föld szárazföldi területének 18%-át fedte le. Míg a nyugati világban a hullócsillag szerencsét hoz és kívánnak valamit, ha meglátják, Mongóliában az ellenkezőjét jelenti. A mongolok szerint ugyanis a hullócsillag azt jelenti, hogy valaki hamarosan meg fog halni, ezért mondanak egy imát. Az ország legnépszerűbb sportja a birkózás, ez azonban nem a hagyományos értelemben vett birkózás, hanem a mongol változat, amelyet böknek neveznek, amit szilárdságnak, megbízhatóságnak és életerőnek is le lehet fordítani. A birkózásnak fontos szerepe van a mongol kultúrában, ugyanis a 3 legfontosabb dolog egyikének tartják, amit egy férfinak el kell sajátítania. A másik 2 a lovaglás és az íjászat.
A 2011-ben megrendezett mongol birkózó bajnokság a Guinness rekordok könyvébe is bekerült, ugyanis 6002 versenyző nevezett be a viadalra. Mongólia a világ egyik leginkább központosított állama. A lakosság 48%-ira a fővárosban, Ulánbátorban, ami az ország területének 0,3%-át teszi ki. 52% a fennmaradó 99,7%-nyi területen él, így az ország nagy része teljesen lakatlan. Az ország pusztaságán élnek a mongol vadlovak, más néven a takik, az utolsó még meg nem szelídített vadlovak. Ez az állat azonban rendkívül veszélyeztetett, nagyjából 1500 példány él belőlük szabadon és fogságban, akik attól a 31 lótól származnak, akik már 1945-ben is fogságban éltek. Ekkor angol és mongol tudósok megpróbálták a fogságban élő példányokat visszatelepíteni Mongóliába és Kínába. 1969-re a takik teljesen eltűntek Mongóliából, több a felkutatásukra indult expedíció is hiába kereste őket. 1992-ben 16 lovat engedtek szabadon Mongólia vadvidékein, melyeket később további állatok követtek. Ezek a visszatelepített lovak sikeresen szaporodtak, így a státuszuk vadonból kihaltról veszélyeztetetté vált.